Sziasztok, üdvözlök mindenkit a csatornán. Az előző videót, ahol abba hagytuk, akkor onnét folytatom. Összegyűjtöttem még egy rakás fényképet, és akkor szépen ugyanezzel a tematikával elmesélem igazából az elmúlt cirka egy év történéseit, mert ez a videó, ez már a 2024-es évben történt dolgokat fogja bemutatni. Na akkor vágjunk is bele. Ezen a képen a műhelyen szembe lévő, hát igazából ugye az udvar hátsó részről beszélünk, itt a műhelyen szembe lévő részt látjuk, ugye itt meglévő épületek voltak ilyen mindenféle rosszállagú disznólak, pajták, meg nem tudom. Hát most egy mai fejemmel nézve egyébként, hogyha tényleg ezzel a tapasztalattal, amit itt ezeken itt átéltem, lehet, hogy mérhetetlen nagy butaság volt ezeket az épületeket lebontani, ezt most bevallom férfiasan, mert arról már ugye mutattam fényképeket, hogy micsoda vasalások, milyen betonrészek voltak. Konkrétan itt most, ha szembe állunk, ugye itt a középső épületrész, hát látszik, a mai napig áll a fal. Pedig itt aztán semmi megtámasztása nincs, de ez úgy olyan strapabiztosan áll ez a fal, hogy hihetetlen, pedig már 2 éve mossa az eső, és mondom, ez be volt vasalva, minden, igazából szarul néztek ki, de megmondom a frankót, a családba is, meg mindenki magyarázott, hogy ezek micsoda rossz állapotú szar épületek, és ezek nem voltak jó állapotúak, de nem szabadott volna lebontani. Én ebbe baromi sok pénzt beleöltem a lebontásba, az elszállításukba, a shit elszállításába. Annyi lóvét beleöltem, és igazából látszik, áll az a fal, tehát úgy is, hogy nem védi semmi. A szél kapja északi irányba folyamatosan, és áll ez a fal. Tehát valószínű, ha azokat az épületeket meg is hagytam volna, az az ég adta egy világon, semmi baj nem lett volna. Erre kár volt több százezer forintot elcseszni, hogy lebontani. Most meg így a helyére kell építenem, amit akarok. Nyilván most legalább olyat építek, amit akarok, meg úgymond új lesz. Bár én nem feltétlenül ragaszkodok, hát ezt már látjátok így a videók során az új dolgokhoz. De ezt nagyon bánom. Itt kiadta volna még hát nem túlzok, egy 100-150 négyzetméter. Igaz, baromi sok pénzt elvitt volna már csak egy tetőfelújítás. Sok-sok pénzt, de akkor is azok az épületek álltak, lehetett volna egy ilyen féltetőt csinálni rá, meg lehetett volna tök pofásra csinálni. Nem tudom, hogy ez volt-e a jó döntés, hogy ezeket így lebontani, és mondom 100 000-eket, vagy ilyen milliós tételeket ebbe beleölni, hogy innét az épületeket elbontani. Na minden esetre most már az épületeknek hűlt helye, itt ilyen kerítésként funkcionál, és akkor ez azért van lefényképezve, mert itt most pont a kép közepén látjuk azt a falszakaszt részlegesen lebontattam pontosabban. Hívtam egy traktoros srácot, nagyon jó fej, nagyon rendes gyerekével, amíg fogunk itt együtt dolgozni. Normálisabbak, mint az előző brigád, ugye velük is egy kicsit befürödtem, na majd egyszer majd, ha úgy lesz, mesélek róla. Lényeg, hogy ez a másik srác nagyon szépen, sokkal szebben, tisztábban és precízebben dolgozott. Ugye lebontotta mindenféle extra erőfeszítés nélkül ezt a középső falszakaszt, megásta hát a lemezgarázsnak igazából az alapját, ki lett számolva, hogy egy olyan 15-20 centi ilyen bedöngölt kőzetet álmodtam meg oda, meg ilyen 25 centi, azt hiszem 25 centi vastag beton bevasalva, C20-as beton, hogy ennek megfelelően ásattam vele ki, szépen vízmértékkel, megnéztük, hogy jó legyen az egész, aztán most majd a további képeken látjátok, hogy készül a lemezgarázsnak az alap, meg majd később maga a garázs. Ezen a képen igazából maga a jövőbeni lemezgarázsnak hát ilyen típus, nem tudom milyen fenét, prospektusát láthatjátok. Ezeket kimentettem ilyen PDF-be, Konstál garástól rendeltem meg, ugye maga a tégla műhelyre is a kapuk, ezek tőlük származnak, nem egy nagy eresztés amúgy a minőségük, de sokkal olcsóbbak. Tehát ennyi pénzért senki nem csinál semmit itt Magyarországon, azért vettem ugye a kapukat is tőlük, mert ennél sokkal drágabban akart mindenki mindent csinálni. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy veszek egy ilyen garást, baromi sokat agyaltam, mekkora legyen, hogy legyen, nem akartam rá építési engedélyt kérni, nem akartam vele tökölni, nem akartam terveztetni, statika, meg minden szírszar, ami ehhez kell. Nem akartam ebbe ennyi pénzt beleölni, úgyhogy arra törekedtem, hogy még építési engedély nélküli méretbe gondolkozzak. Ez pont akkora volt. Egyébként nagyon érdekes, hogy én ezt úgy számoltam ki, hogy még régebben a jogszabály úgy volt, hogy légköbmétert adott meg, és ebbe beleszámított a tető is, tehát mármint
nem csak maga az hiába rakok bele álmennyezetet, a sátortetőnek az a része, amit semmi nem tudok használni, az is beleszámított volna a légköbméterbe. Úgyhogy itt aztán rohadtul azon ment a matek, hogy még éppen 100 légköbméteren belül legyek, és ez pont egy ilyen 35 négyzetméteres ilyen belmagasságú pont, ugyan ez a garázs, ez pont kereken 100 légköbméter, gondolom nem véletlen, azért csináltak ekkora méretűeket. Aztán persze a sztori érdekessége az, hogy megrendeltem, kész volt az alap, minden faszal, minden jó, nem tudtam rá kérni egy centi magasítás sem, pedig jó lett volna, mert most azt hiszem ennek a vál magassága olyan 2 méter 10 körül van. Tehát most én vagyok 178, azért beállok a garázsba a szélén, nem érem el a fejemmel, meg nem erről van szó, de azért egy kicsit úgy komfortosabb lett volna, mondjuk egy fél méteren magasabb lett volna, de nem tudtam kérni, mert akkor jogszabály szerint 100 légköbmétert meghaladtam volna. Viszont az a vicc az egészben, hogy mire megjött a garázs, meg az alap, ugye minden kész volt, addigra pont megváltozott a jogszabály, és most már 35 négyzetméterben van maximalizálva, nem légköbméterbe. Tehát magyarul, hogyha ezt a garást én a légköbméter szerint méreteztem volna, simán kérhettem volna rá akár még egy méteres magasítást is, mert nem a légköbméter számított volna a négyzetméter, meg amúgy is 35 négyzetméter. Még az a szerencse, hogy nem olyat kértem, ami egy kicsit nagyobb, mert most a 35 négyzetméter a limit, és ugye onnétól kezdve terv kell az alapról, a maga az épületről, mindenről, tehát rendes hatósági eljárás indul, ez nyilván pénzbe kerül, ez idő, meg hát a tervező is idő, meg hát minden idő és pénz. Tehát, na mindegy, én ilyet nem akartam, úgyhogy ez a típus garázs lett választva, ilyen laminált fa mintázat, látjátok, meg olyan divatos ez a szürke, nekem tetszik, van rajta hátul két kis bukóablak, na mondjuk az egy nagy szar, az tényleg, az egy méretetlen, egy rétegű, ilyen műanyag gagyi, mondjuk kérte ki a két ablakért talán 30 000 forintot, 30 000-et, vagy 40-et, de hát egy szar is, semmire nem jó. A kapuk azok ilyen bukó kapuk, meg itt a képen látszik itt a bal alsó, vagy igen, itt az alsó baloldali képen, hogy van rajta egy személyzeti bejáról is. Ugyanez nem egy szerkeszthető garázs volt, mert van nekik egy online szerkesztőjük, de abban sokkal-sokkal drágábbra jött volna ki a maga az épület, úgyhogy én nem abba választottam, hanem egy ilyen típusút kértem. Aztán érdekes, amikor felhívott a nőci, hogy le kell maga a garást fixálni, meg hát igen, hát hogy hallják a hangomat, meg elhiggyék, hogy nem egy kamu rendelés, akkor megkérdezte a nő, hogy hova akarom az ablakokat, hova akarom az ajtókat, stb. Egy csomó mindent lehetett volna variálni. Igazából maga az Eresz csatornát, na azt nagyon megbántam, ez gyárilag nem tudom, 15-20 000 forint volt az Eresz csatorna, de semmire nem jó. Tehát mivel nem 100%-ig vízmértékben rakták le a garást, ezért az Eresz csatornák nem a lefolyóján folyik ki a víz, hanem konkrétan a ellentétes irányba, a garázs sarkába, úgyhogy ezzel valamit biztos kell csinálni. Jól néz ki, passzol hozzá stílusba, nem tudom, hogy lehet-e valamit csinálni, vagy ledobjuk a francba, aztán kap egy normál, klasszik Eresz csatornát, mondjuk akkor veszek ilyen szürkébe, és akkor azt fölrakjuk, mert ez így egy kalapszar, tehát ez egy Eresz csatornának nulla, úgyhogy na mindegy, ez a Konstál garázs azért, na, fenntartásokkal kell kezelni, lehet használni, de azért valljuk be, nem egy csúcsminőség, de hát nyilván nem is 10 milliókba került egy garást fölépítenem, úgyhogy ilyen szemmel nézem, örülök neki, hogy van, nekem tetszik, majd a későbbi képeket majd megmutatom, és akkor arról mesélek. Úgyhogy erről eddig ennyit. Na itt a traktoros kolléga szépen bontja a falat, tényleg nagyon szépen, nem okozott kárt a szomszédnak, nem úgy, mint az előző brigád, hogy odaburították a szomszéd napelemei elé, meg a kutyái, meg a gyerekei közé a falrészemet, hanem tényleg tök szépen, finoman, tényleg éppen, hogy csak érintőre, gyönyörűen lebontotta a falat, úgyhogy nagyon ügyes srác volt, úgyhogy még itt lesz munka később, biztos, hogy őt fogom hívni, nem is volt olyan brutálisan drága, úgyhogy tényleg le a kalappal szépen dolgozott, úgyhogy na erről ennyit. Itt szépen elrendezte a terepet, megásta maga, vagy hát itt épp ásta, meg itt igazgatta maga a betonalapnak ugye a helyét, mert látszik, hogy gyönyörű szépen, igényesen megvan ez így csinálva, úgyhogy tényleg fasza nagyon, nagyon jó dolgozott. Itt meghozta a teherautó ugye a kőzúzalékot, ezt itt szépen elterítette a traktor, mi szépen finoman kiigazgattuk, azért nagyjából így vízmértékkel így belőve, hogy azért ugye a felület egész jó legyen, és akkor majd a további képekkel látjátok, hogy szépen belett ez így döngölve, ahogy kell.
Ezen a képen azt akarom mutatni, maga látszik ugye a háttérben a műhely, hogy ugye egész szépen hogy kijavítgatták a vakolatokat, hát nem annyira szép így sem, de mondjuk, hogyha le lenne festve, mondjuk akkor egy olyan viszonylag egységesebb formát adna, úgyhogy azt majd a következő nyáron, vagy az idei nyáron ezt majd meg fogom csinálni. Itt azt akarom igazából megmutatni műhelyen kívül, hogy ott a műhely előtti placot, az is olyan elég csúnyán lett elrendezve, mondom az előző csapat, ilyen gírbe-gurba szart felületet hagyott, tele volt minden szeméttel hagyva, nem pucolták ki szépen a traktorral a terepet, és ha már itt volt ez a srác, akkor nyilván nem küldöm haza 2-3 órányi munkáért, akkor már megcsináltam minden olyat, ami zavart, vagy így a későbbiekben még használatos, aztán szépen nekem itt elrendezte ezt a terepet, tényleg nagyon faszán dolgozott, majd a következő képen főleg látjátok. Itt látszik, hogy azért hogyan alakult a terület, tényleg nagyon frankó, és akkor igazából ez lett a végeredmény. De hogyha már itt volt a traktoros, akkor felszettük ezeket a betonlapokat ott a műhely fala mellett, és akkor raktam oda ilyen drainlemezt. Tudom, igen, én is nézem a szaki ellenőr videóit, meg én is olvasgattam. Tudom, hogy ez nem vízszigetelés, de most arra nem volt lehetőség. Talán valamit ér. Azért mégiscsak egy egybefüggő homogén anyag, tehát talán azért valamennyi vizet, úgy nagyjából az épület aljáig kanállal kihúzott egy csík földet, és akkor oda beterítettük ezt a drainlemezt, és akkor szépen oda a föld be lett rakva, és akkor ő meg faszán kanállal, amennyire lehetett így betömörítette. Igazából minden dzsungelinét ki lett szedve, volt ilyen beásott, mindenféle rozsdás hordók tele bitumennel, meg nem tudom, minden szírszart itt talált, még a srác azokat kiszedtük tele, és samott téglával mindennel. Most azért az ugye egy megtisztított felület, szépen azért úgy látszik, hogy szemmértékre csinálta a srác, de hát azért ez egy elég fasz a felület lett, tehát ez most itt majd szépen ki fog tavasszal zöldelni, le lesz kaszálva, ez itt primán fog kinézni, tehát mondom, a műhely olyan, amilyen lett ez a vakolás javítás, de ha ez itt ki lenne mondjuk festve, kívülről kültéri festékkel le lenne mondjuk egy egységes fehérre festve mondjuk, nem is néz neki ez annyira rosszul. Szépen ott kizöldel a fű, ott középen az egy ilyen kis magronőtt, iszonyat mérhetetlenül ellenálló és termékeny barackfa, úgyhogy azt mindenképp fontosnak találtam, hogy az megmaradjon. Hát itt jobb oldalt látszik a kis diófám, ott mellette a kerítésnél, hát ez a kerítés majd innen valószínűleg el lesz bontva, ott vannak szilvafák, ezeket is úgy próbálom így metszegetni, meg valami formát kialakítani. Nem lesz azért ez annyira rossz, tehát azért itt látszik, hogy egy irányba mutat minden, hogy alakul a rend, alakul itt minden, de hát nyilván minden idő, munka, meg baromi sok pénz, de hát azért van is látszatja is. És azért ez nagyon jó érzéssel tölti el a szívemet, hogy tényleg azért na, valami alakul. Nem csak az időmet meg a pénzemet cseszem el ok nélkül. Úgyhogy, na mindegy, erről a képről ennyit. Na és akkor itt a maga kitisztított terület látszik, meg hát maga a műhely ugye már bevakolva. Megcsináltam oda baloldalt a műhelynél, ugye maga a baloldali két szélső doboz az a villany, az egyik a normál, a másik a hátarifás villanykábel külön, mellette meg egy optikai kábelt akarok majd oda, vagy internetkábelt bevezetni, úgyhogy ez a 3 doboz ez azért van oda berakva, szépen amennyire lehetett párhuzamosra állítva azok a védőcsövek, és akkor így látszik, hogy maga a kábelárok is úgy be van temetve. Jó, még lehet ezen a felületen itt játszani, meg ezt a kavicsos részt is eléggé beborította ez a füves, mohás szírszar tényleg. Majd ezzel még lehet szépíteni, de hogyha ez úgy majd eljutok egyszer odáig, akkor akarok ide egy egységes ilyen szép fehér zúzott kavicsot még lerakni, meg hát nyilván oda a földrészre, oda meg majd szépen nő az a kis fa, meg itt a diófa, szépen nő az a barackfa, mellette a diófa, meg ott mellette is van egy pár, ez egy tök jó fog kinézni egy ilyen nyáron, egy ilyen kis árnyékos kis kiülő lesz ott. Szerintem nem néz annyira rosszul ez már így kina. Hogyha még lesz egy pár millióm, akkor még ezt a műhelyt, még mondom így a tetőt rendbe rakom, meg esetleg szigetelés, reflektorokat rakni esetleg. Nem néz ez ki annyira rosszul, szerintem ez már úgy egész értelmes formát kezd ölteni. Itt ezen a képen a lerakott, eligazgatott kavicsot akarom igazából megmutatni. Na és akkor itt meg az a gép, amit már egy pár képpel ezelőtt meséltem, ez a döngölő gép, hát nyilván ez nem a saját gépem, ezt az Obitól béreltem ki,
Nagyon frankó kis gép, dög nehéz, de tényleg baromi nehéz, tehát ezt egy ember esélytelen, hogy berakja az autóba. Ez minimum 2 emberes gép. Nyilván megvannak ebből is mekkora kategóriás gépek. Ez az Obi kínálatában szerintem a közepes kategóriájú gép volt. Nem akartam ilyen nagy dögöt hozni, de hát tök mindegy. Ez volt, ezt hoztam el. Egy korty benzinnel meg tudtuk az egészet oldani, mikor már le van rakva, annyira könnyen kezelhető, annyira szépen lehet vele haladni, hogy ez valami hihetetlen. Úgyhogy tényleg nagyon frankon le lehetett a felületet döngölni. Itt is látszik a felületek közötti különbség, hogy mennyire frankon bedolgozta ezt a kavicsos anyagot, amit ide hozott a majzatnak. Na itt épp a fater látszik, hogy játszik ezzel a döngölővel, neki is nagyon megtetszett, tényleg baromi könnyű vele dolgozni, iszonyat gyorsan lehet vele dolgozni, tehát hogyha ilyen gépet kibéreltek, egyébként az Obi nem csinál belőle problémát, mert ha lefoglalod egész napra, a különbözetet visszaadja, meg nyilván a kauciót is, úgyhogy ki lehet hozni több órára, de sokkal kevesebb időre volt szükség vele, mint amire előzetesen gondoltunk. Tényleg nagyon könnyű volt vele dolgozni, nagyon faszán le lehetett ezt az ajzatanyagot döngölni, úgyhogy tényleg le a kalappal, nagyon hasznos, jó kis gép volt, megérte kibérelni. Na és akkor itt az elkészült remek mű, hát látszik, hogy egy tök jó egységes, sík, ledöngölt felület, tényleg majdnem olyan kemény volt ez a kavicsos ledöngölt rész, mint a beton. Tehát tényleg ez baromi jó alapot képezett a maga az alapnak. De ha már ki volt a gép bérelve, akkor már itt a maga, ugye itt eredetileg ezen a birtokon légvezetékes csatlakozás volt, villamos csatlakozása volt a háznak, egy ilyen szétkorhatócska faoszlop, az ki lett szedve, és akkor meg lett ásva ugye a nyomvonal, amiben a földkábel megy, meg hát akkor a vizet is nyilván elhoztuk a házig. És hát ez a rész, ez állandóan így besüppett, állandóan nyilván a föld meg lett bolygatva, ez állandóan ilyen gödrös részt képezett, és hát akkor, ha már itt volt a traktor, feltöltötte szépen földdel, és akkor, ha már a gép is itt volt, akkor meg ezt szépen bedöngöltük, hogy valahogy normálisan nézzen ki, ne legyen se kifelé türemkedés a földből, se befelé, hogy összeesik, úgyhogy itt most épp ezt látjuk a képen. Na meg hát, ha már döngöljük a földet, akkor minden szírszart ki akartam belőle szedni, mert hát azért a fűnyírók, maradjunk annyiban, nem nagyon szeretik ezeket. Hát itt a képen látszik, hogy ebbe aztán mindent találtam. Ez körülbelül egy 70-80 méteres sávban, 80 méter hossz, de egy 2-3 méteres sávból ennyi szírszar, kavicsot, törmeléket szedtem ki a földből, úgyhogy ezeket mind kiszedtem, és akkor fater meg átment rajta ez a döngölővel, úgyhogy most ugye egész homogén, sík felület kezdett lenni a maga az udvarba is. Ezen a képen maga a zsaluzatnak a megépítése, vagy az előkészületei pontosabban az látszik. Sajnos látszik is, hogy nem olyan hosszúak ezek a zsaludeszkák, ez amúgy sima mezei fenyő legolcsóbb zsaludeszka, tehát ugye maga a garázs is 7x5 méteres, és ugye az alap az meg egy kicsit nagyobb. Tehát ugye azért kellett hagyni peremeket, az kéri is amúgy a konstál, hogy legalább ilyen 10 centis peremeket hagyjatok. Nálam azt hiszem ilyen 20 centis peremek vannak, tehát egy kicsit még nagyobb. De mindegy, ekkora deszkát nem találtam, tehát azt hiszem ezek 5 méteres szálak, úgyhogy úgy kellett kisakkozni, hogy össze kellett, hát ilyen fénybilincsekkel, vagy ilyen pántokkal össze lettek ezek fogadva, meg méretre vágva. Eszeveszett nagy technikában nincsen, megpróbáltuk vízmértékbe rakni egyébként, tényleg majdhogy nem tökéletesen sikerült ez a ledöngölés, úgyhogy így maga ez a zsaluzat sem lett annyira rossz. Na és akkor ilyen lett maga a zsaluzat, látszik, hogy a sarkok is össze vannak ilyen pántokkal fogva, meg ott középen is. Hát egy kis optikai csalódás van, mert így, hogy már a zsaludeszka így össze lett fogva, és ugye azért a deszka az elég egyenes, így azért látszik, hogy azért az a döngölés, vagy az a zajzat kőzetnek az eligazítás azért mégsem lett 100%-os, de igazából pont nem érdekelt, mert ide a zsaludeszka széleihez kellett amúgy is a betont igazítani, tehát hogy a zsaludeszka meg vízszintben van, és normálisan meg van csinálva, akkor ha beton ahhoz van szintre húzva, akkor pont leszarom, hogy alatta ott egy kicsit ott mélyebb, és akkor ott több beton lesz, úgyhogy ebből nem csináltam ügyet. Egyébként alapvetőleg én ezt az alapot úgy gondoltam, hogy egy profival csináltatom meg, hogy gyönyörű felületem legyen, de hát egyszerűen nem akart senki eljönni. Tehát hihetetlen, hogy ez egy kis munka, előkevert mixerkocsis betonnal képzeltem ezt el,
és úgy higgyétek el, hogy senki nem jött el. Ígérgetett, pofáztak, mindenki csak húzta, halasztotta, végén már ott tartottunk, hogy ez az előző brigád, ez a harmadik brigád, aki megcsinálta nekem az épületem vakolását, na ők elvállalták volna, de őnekik is aztán jöttek fontosabb munkák. A végén ott tartottunk, hogy így munka után is jó lett volna, ha eljönnek, tehát hiszen egy pár óra alatt meg lehet csinálni, főleg ha hoz magával pár embert, és hát egy 100-ast fizettem volna csak a köművesnek azért, hogy nekem ezt itt faszán szintbe lehúzza, így sem jött el. Aztán akkor felkaptam vizet, jó, leszarom, megcsináljuk magunk, nem várogatunk, mert ugye itt most a dátum, az 2024. 10. hóról beszélünk, tehát ennek a betonnak meg kell kötni, az 30 nap, és csak utána tudom megrendelni a maga garást, hogyha a beton már le van öntve, és nekem nagyon sürget az idő, tehát nekem ide ez a lemezgarázsnak el kell készülni, hogy az autókat ide át tudjam ebbe rakni, illetve a megüresedett dupla beállós garázsrészbe, meg a házba felgyűjtött, vagy hát felhalmozott gyűjteményemet akarom szépen bepolcolni. Tehát itt ebben most ez a taktika, ez a trükk, ezért akarok itt ennyire készülni a dolgokkal, mert konkrétan tavasszal nem tudunk a háznak nekiállni, hogyha motyók ott vannak benn. Úgyhogy itt mindenképp haladni kellett, nem volt arra idő, és nagyon hideg idők voltak már szeptemberben is idén, nem mertem megkockáztatni, hogy tökölök és várok itt bárkire, aztán egyszer csak ide basz a fagy, aztán vége, kész, hello, ennyi, és akkor ennyi az alapomnak. Azt sem akartam nyilván, hogy tönkre menjen az egész alap, azt sem akartam, hogy kifussak az időből, mert akkor meg a házzal legalább egy évet csúszunk. Úgyhogy siettünk, magunk csináltuk, siettünk. Itt maga a betonvasat látjuk, azt hiszem ezek talán 5 millis betonvasak, azt hiszem van olyan. Szóval nem a legvékonyabbat vettem meg, négyzetméterbe bőven több ez a betonvas, mint ami ide kellene, úgyhogy ahogy itt szépen átfedésbe lesznek, ott középen aztán annyi vasalás van benn, mint egy második világháborús német erődbe, úgyhogy szerintem azért ez egész jó alap lesz, amit ide ennek a kis nyomvat lemezgarázsnak ide álmodtam. Na itt az látszik, hogy maga erre a ledöngölt alapra a lehető legvastagabb ilyen takarófóliát megvettem az obiba, ez duplán le van hajtva igazából. Ennek csak annyi volt a célja, hogy mivel itt nem lesz két réteg beton, meg közé vízszigetelés, meg nem tudom, ez a fólia elvileg nem nagyon bomlik így le, hogyha nem kap mi a fenét fényt, bár aztán lehet, hogy alulról, hogyha vizet kapja, akkor ez is lebomlik. Minden esetre itt a cél az volt, hogy ha lehet, akkor annyira ne ráncsa föl a vizet ez a beton. Hát majd úgyis akarok erre a betonra is majd a lemezgarázsba ilyen linoleumszerűséget lerakni, de minden esetre nem tudom, hogy ez ére valamit, mindegy, a két fólia pár ezer forint volt, leterítettük. Talán ér valamit, maradjunk ennyibe. Ezen a képen az első turnus betont látjuk. Itt, hát nyilván én azért nem vagyok a képen, nem a faterral csináltatom ezt a munkát, nem vagyok seggfej, apu csak eljött segíteni, itt inkább én végeztem a munka nagyját, főleg, hogy nekem van csak egy kemény pár gumicsizmám, faternak nem is volt, úgyhogy ő inkább csak így segítgetett, meg így kívülről húzogatta gerebjével, de mindegy, azért vagyok a képen, mert nyilván én fényképezek. Ez is érdekes sztori, C20-as beton, az első turnusban úgy viszonylag elég kevés vizet tartalmazott a beton, baromi nehéz volt elhúzni, tehát azért itt kiadta azért a köbmétert bőven, hogy ez a majdnem 40 négyzetméteres felület, és akkor ez a nem tudom, ilyen 20-25 centi vastagságban, hát azért meg volt a köbméter, széthúztuk, szétterítettük, eligazgattuk, beleraktuk a betonhálót, hát kurvára elfáradtunk, iszonyatosan, főleg, hogy fater csak kívülről, amennyire gerebjével, meg így kézi eszköz lapátokkal bele tudott nyúlni, főleg én álltam bent, ugye, mi a fenével, gumicsizmával, iszonyatosan kipurcantunk, de baromira. Úgyhogy, na mindegy, ez a beton nehéz volt vele dolgozni, mert kevés volt benne a víz, de aztán majd mesélem a második turnus, ha könnyebb volt dolgozni, de az meg, hát az sem volt túl jó. Na mindegy, következő kép. Ezen a képen látszik, hogy itt a kolléga az összes betont jóformán odafosta a közepére, úgyhogy mondom, nem elég, hogy elég sűrű volt ez a beton, vagy elég olyan száraz, tényleg az összeset oda középre rakta, látszik, hogy itt csak egy adaptert rakott föl erre a mixer kocsira,
Hát ja, jó meg is szopatott minket, maradjunk ennyibe. Na itt engem láttok éppen nagyon vidámkodva, gerebjével, meg gumicsizmával, itt szépen elterítettük úgy nagyjából a felületet. Hát ja, kemény dióbetonozás, még így is, hogy gép hozta ki, megkeverte el, azért nem könnyű munka. Na mindegy. Én megfizettem volna, de hát nem jött senki, úgyhogy így most akkor magunk csináltuk, de azért nem lett rossz. Na. Itt a betonháló, látszik, hogy beleraktuk. Szépen a széleihez is ki van húzogatva a betonháló. Hát középen mondom, van, ahol nem tudom, 3-4 réteg vagy 5 réteg átfedés van, úgyhogy hát vas az van benne bőven, úgyhogy megmondom, látszik is, hogy elég kemény, elég vastag vashálót vettem, úgyhogy ez jó lesz. Hát a lemezgarázsról szétszentség, hogy jó lesz. Szerintem ez még komolyabb dolgokra is jó lenne. Na itt jön a következő turnus beton. Ezt egy másik ember hozta, szépen betolatott. Na aztán itt már az látszik, hogy ez ránézésre is sokkal folyósabb ez a beton. Több vizet tartalmazott, sokkal könnyebb volt teríteni. Meg ez a fickó konkrétan fölrakott 2 adaptert. És tehát nem egyet, hanem 2, és látszik is, hogy ide tökre hátra is el tudta nyomatni a beton, tehát nem kellett annyit húzni, vonni azt a rohadt dögnehéz vizes betont, úgyhogy könnyű volt vele dolgozni, de hát az elsimításnál meg probléma volt, hogy kicsit vizes volt a felület, hát nem tudom, hogy mi lett volna az optimális, talán egy picivel kevesebb víz kellett volna bele, de mindegy, be tudtuk legalább fejezni, itt már azért írunk 2024. 10. hó 8-a. Tehát itt már azért a nap is már úgy egész hamar lement, úgyhogy itt nem értünk rá tökölni, úgyhogy gyorsan el kellett teríteni nagyjából, aztán deszkával megigazgatni, aztán vízmérték, meg a széleit kiigazgatni, úgyhogy igazából hát ez ennyi. Majd itt látszik, mondom, hogy tök jó elterítette szépen a sofőr ezt a betont, tehát így sokkal könnyebben szépen a peremekhez kihúzogattuk, aztán nagyjából így jó is volt. Azért így is volt vele munka, de hát így mivel nedvesebb volt ez a beton, sokkal könnyebb volt vele, mármint a munkának legalábbis ez a része, mondjuk így. Aztán itt még igazából a kész remekmű, hát nem mondom, hogy 100%-os, lehet, hogy a mesterése lett volna 100%-os, így az eddigiekből okulva, de én szerintem nem lett rossz. Tehát mindenhol vízmértékben van, pont kiadta a mennyiség, tehát jó ki lett számolva. Mondom, lehetett volna azért szebb is, most lehet, hogy lett volna valami spéci cuccom, ezt a felületet még úgy tükörre le lehetett volna húzni, de mindegy, ide a garázsra jó lesz erre, még úgyis majd kell önteni egy réteg ajzatkiegyenlítőt, vagy valamit, aztán úgyis megy rá a linoleum, úgyhogy igazából leszarom, anyag van benne, vízmértékben van, jöhet rá a lemezgarázs. És hát ha már a kötőbeton, akkor úgymond kötelező dolog volt, hogy a kislányunknak a kis kézlenyomatát az örökkévalóságnak megörökítsük. Ezt már így az esti órákban csináltuk, úgyhogy itt most meglett a picúrnak a kis keze örökítve. Na és akkor eljutottunk egy újabb mértföldkőhöz. Ez a kép december 11-én készült. Ez a dátum azért fontos, mert a visszaigazolásba, tehát a garázs megrendelésénél a visszaigazolásba egy december 10-i dátum volt beírva kiszállításra, méghozzá egy délutáni időpont. Nagy nehezen ki tudtam belőlük csikarni egy nagyjáboli időpontot, azt mondták, hogy 3 óra után fogják hozni, pontosabbat nem tudnak mondani. Na hát ez úgy néz ki Konsztáléknál, hogy oda mentünk kereken 3 órára a házhoz, és vártunk, és órákat vártunk. Többször próbáltam őket hívni a központi telefonszámukon. Természetesen már nem az úriember vette föl, aki velem beszélt, pedig ugyanazt a telefonszámot hívtam, hanem egy automata, ami általános információkat adott, igazából pont azokat, amik az interneten is fent voltak, és abban az volt, hogy a kiszállítás este 8-ig történik. Na hát most decembert írunk, este igazából 4 óra után már korom sötét van, mi ott ültünk a korom sötét autóba, 600-szor beindítva az autót, hogy egyáltalán kockára ne fagyjunk. Lényeg a lényeg, hogy semmi nem történt. Ott hagytuk őket, 7 óráig vártunk, kiírtam egy papírtáblára az elérhetőségemet, hogyha esetleg oda találnak, akkor hívjanak föl. Természetesen nem hívtak föl, és ugyan ahogy mondtam, ez a kép december 11-én készült. Hát ez úgy történt konkrétan, hogy bent vagyok a munkahelyen, és hív Konsztál a telefonon,
nyilván nem az a faszi, aki fölhívott, az egy magyar telefonszám, hanem egy lengyelországi telefonszám. Hát egyből levágtam, hogy ők hívnak, és konkrétan GPS szerint ők 10 perc múlva ott vannak. Tehát a leegyeztetett időponthoz képest cirka olyan, hát majdnem 20 órát késtek mondjuk, vagy legyen 15 óra, de inkább 20. És hát, hogy ők itt vannak konkrétan most a ház előtt, most 10 perc múlva. Oké, mondom nekik, hát akkor nagy nehezen el tudok jönni, elkéretőzök munkahelyről, pakolok össze, hívnak telefonon, hogy ők alig hanem megtalálták ezt a házat, mert hát látják a papírt, amit ő nekik írtam oda ki. Mondom, oké, szuper, várjanak meg, mindjárt ott vagyok, 2 perc és érkezek. Erre odaérek a házhoz, ez a kép fogadott, szó szerint, nem hiszek a szememnek, levették a kapumat, levették a kiskaput, levették a nagykapunak az alsó zsanérja, ki van akadva, leemelték a kaput, kinyitották, és ők úgy gondolták, hogy betolatnak ezzel a nagy döggel. Egyébként még amúgy megköszönném nekik, hogy bejöttek, mert ahogy az apró betűbe oda volt írva, hogy nem kötelesek behozni ezeket a szerelvényeket, tehát ugye ezek ilyen, úgymond majdnem ilyen lapra szerelt elemekből, úgy látszik is a képen, hogy az például az egyik oldala a garázsnak, nem kötelesek behozni, hanem hogy nekem kell biztosítani 2-3-4 embert, aki ezt behordja. Na ezt azért nem értem, mert amikor ide kiérkeztem, és így totál megsüllyedtek, tehát látszik, hogy nem egyenesen tolatott a teherautóval. Jó, nyilván még mindig jobb, mint hogyha a háznak ment volna neki, aztán összeburítja. De hát látszik, hogy teljesen félre tolatott, és egy akkora csapát csinált, hogy teljesen felült az autó. Beleakadt az ágasbogas fákba mindenhova igazából az egész szerelvény, úgyhogy katasztrófa volt. És igazából azért nem értettem, hogy mi a szarért jön be, ugye ez egyértelműen a sofőr felelőssége, hogy ilyen helyre nem megy be. Tehát egy felázott udvarra esett az eső, havas eső minden a napokban, nem megy be, de ő bejött, és azért nem értem, hogy miért ment be, mert volt nekik egy ilyen kis kézikocsiuk, amire konkrétan rá tudta ezt tenni, és simán bevitték a kezükkel, mert úgy már 2 emberes volt, vagy egy ember is igazából be tudta volna vinni. Tehát nem értem, hogy miért jött be, mindegy, konsztáléknál úgy látszik, ez így működik, egy idegen országba, idegen udvarba simán bemennek. Na itt van a következő kép, látszik ez a mutatvány közelről, konkrétan beleakadva a fába. Szerencsére nem az én garázsom volt ott a szélén, gondolom azt jó szarrákar is tolták ezek az ágak, totál elásták magukat. Egyébként itt még a sztorihoz annyi hozzátartozik, mikor el akartak menni, meg már látszik itt is alápakoltak, találtak ilyen betonlapokat ugye ott a műhelynél, aláraktak egy csomó mindent, amit természetesen ilyen palákat, cserepeket, ilyen tetőcserepet, minden szart aláraktak az autónak, és össze-vissza beletörték, beletaposták az udvaromba, igazából oda törtek egy rakás cserepet, persze kijönni nem tudtak. Na mindegy, akkor itt fel is adták a sztorit, aztán legalább nekiálltak dolgozni, pikpak amúgy be tudták vinni, tehát mondom, máig nem értem, hogy mi a szarnak jöttek be, simán be lehetett volna vinni, és hogyha egyébként szólnak, még éppenséggel ember is lett volna rá, hogy segítsünk betolni, de mondom, ezen a kis kézikocsira ráteszik, pikpak be lehetett vinni, tehát egyik ember fogta előről, irányított, a másik tolta, simán ment a sztori, tehát nem tudom most ezt a pár métert miért akarták ennyire megspórolni, mindegy, megakadtak, a kocsi ott volt, nekiálltak összeszerelni a garást. Na és akkor ugrunk is a végeredményhez. Igazából ez lett a garázs. Szerintem a sok kavarás, meg várakozás, meg minden ellenére én azt mondom, hogy megérte. Tehát ez a garázs, amit itt látunk, alappal, az alapba beleértem ugye a kavicsot, ami alatta van, a gépbérlés, a fuvarosok díjai, itt ez a garázs, ugye minden nyilván számlára ment, ezek is adtak számlát róla a garázsról, ez így mindennel együtt, tokkal, vonóval olyan 2 millió forint körül jött ki. 2 millió 100 000 forint. Tehát azért most vessük össze, egy 35 négyzetméteres garázsról beszélünk, igaz ez még szigeteletlen minden, de igazából ajtók vannak rajta, tök jól néz ki, egyébként tök masszív, tehát baromi masszív. Ez nem az a fajta garázs, rokonságban van ilyen konsztálos garázs, az a full kisporolt, ilyen elprofilos, horganyzott vacak. Na az tényleg olyan, hogy a szél rángatja, meg neki összedől az egész majd, hogy nem most persze kisarkítva. De ez nem. Tehát ez tényleg olyan, hogy full masszív. Tehát
Jó, persze nyilván fémből van, tehát nyilván, ha megkongatod vagy ütögeted, akkor nyilván valamennyire a fémszerkezet át tudja venni a rezgést, de alapvetőleg mondom full masszív és tök jó. És szerintem nagyon jól is néz ki. Nyilván most így a nap rásüt ide a frontra, de egyébként ugyanaz a színű mindegyik oldala. A tetejen meg ezek a két ajtó, ez a szürke, ezek mind ilyen PVC bevonatú, horganyzott acélból készült, ugye. Úgyhogy szerintem tök jó. Nekem nagyon tetszik. Nyilván ugyanez egy másik perspektívával. Szerintem nagyon korrekt, és egy abszolút pont szembe van az épített téglaműhellyel. Hosszú távú terveim között azért szerepel, hogy legalább még egy ilyet csinálok, hogy mindegyik autómnak legyen helye, de még lehet, hogy még egy egyeset még csinálok valami féltetősen, és az meg így a ház mellé oda cuppantom, és akkor lesz igazából 5 darab ilyen lemezgarázsos, ilyen könnyű szerkezetes beállós garázs téma. Hely bőven lesz benne, széltébe is, hosszába is, és akkor még itt lesz ez a dupla garázs, hát ezt így nagyjából akkor lehet, hogy főleg arra fogom használni, hogy az ilyen elektronikai, PC, audio, videó, mindenféle gyűjteményem valószínű ide lesz bepolcolva, meg hát majd meglátjuk, hogy esetleg az egyik autó, mert szerintem ott az aknás rész, abban a dupla részben mindenképp meg szeretném hagyni, hogyha valamelyik autó nyilván kell dolgozni, akkor most nem potyára építettem oda azt a hatalmas nagy aknát, 5 méter hosszú akna, tehát azért ott akkor már végre meg tudom csinálni a saját autós történeteimet, úgyhogy valahogy úgy lesz berendezve. És akkor az aknán kívül nagyjából be lesz pakolva igazából a műhely. Na itt akkor kinyitott ajtókkal, itt látszik azért, hogy azért ez nem kicsi építmény. Egyébként úgy egész korrektül összerakták, egy-két szépséghiba mondom van, na meg hát az Eresz csatorna az egy kicsit el lett baszarintva, mert tényleg nem ott folyik ki, ahol konkrétan ki kéne neki. Tehát azon vagy megjavítom, vagy valamit kell vele csinálni, mert az úgy nem korrekt. Tehát nem mondom erre se, hogy 100%-os, de hát szerintem azért úgy egész jó. Hát semmi sem 100%-os, na akár mennyire törekedtem rá, de legalább használható is van. Itt a belső vászszerkezetet akarom mutatni, hogy azért elég rendesen van benne anyag. Tehát látszik, hogy mind zártszelvényből készül, ráadásul azt hiszem ez a 4 centis zártszelvény van ebben. Ugye full horganyzott, illetve a tetőre kértem ezt a filces bevonatot ugye a pára lecsapódás ellen, ami tényleg kell is, tehát az oldalfalakon nincs ez a bevonat a fémen belülről. Hát igen, amikor olyan párás, hideg a levegő, azért úgy csepeg is a víz, úgyhogy majd az egy külön sztori lesz, hogy ezt majd esetleg hogy tudom később leszigetelni, mert ugye azért más csatornákon ott láttam, hogy OSB lapokkal beburkolták meg ugye szigetelőanyag, de hát hogyha ez ennyire hajlamos a pára lecsapódásra, nem tudom, hogy ott ez hogy működik, meg mennyire tesz jót a szerkezetnek, ennek majd utána nézek, de hát mindegy, most ilyen szendvicspaneles drágaságokra nagyon nem volt lehetőségem, úgyhogy én szerintem amúgy ez úgy nagyjából korrekt, most egyelőre az autókat betárolni jó lesz, aztán majd később szigetelés, villany, ajzat, kiegyenlítés, meg ilyen padlóburkolat, az majd a jövő zenéje, de mindenképp majd azért ez lesz folytatva, szépítve. Szerintem alapnak ez egy baromi jó. Ezen a képen a becsukott ajtót próbálom így mutatni, meg hát itt látszik a vászszerkezet, ugye szépen ilyen síneken mozog a kapu. Igazából egész könnyű lesz azt a kaput is leszigetelni, mert ugye maga a merevítést azt nagyon nem tudom leszigetelni, de közé oda lehet majd ilyen polisztirol lapokat rakni. Hát majd ennek mondom, utána kell nézni, hogy az ott is maradjon a hőségbe is, meg mindenbe, meg azért úgy legyen értelme, és hát azért itt lehet farigcsálni, tehát azért itt lehet geometriázni szépen, hogyha az ember úgy meg akarja csinálni. De az majd a jövő zenéje, most egyelőre így is jó lesz. Itt a kis személyzeti bejárót akarom megmutatni ezen a képen. Egyébként hihetetlen, hogy milyen masszívra megvan ez az ajtó csinálva, tehát látszik, hogy zárt szelvényű keret, közte ott a merevítés, és ez nem is egy sima zár van benne, hanem ilyen alul fölül ilyen pántok fogják. Szóval hihetetlen, hogy ez az ajtó egyébként, amúgy is mondom masszív, nagyon masszív ez
ez a garázs. A kapuk azok annyira azért nem mondanám, tehát azért azok is normálisak. Kicsit be kell a zsanérokat majd állítani, mert kicsit meg kell nyomni, hogy alul is így bekattanjanak a rögzítőfülek, zárófülek, de maga a kapuhoz képest ez a kis személyzeti bejáró, ez nagyon túl van biztosítva, tehát ez olyan masszív, olyan merev, hogy hát le a kalappal, nem is tudom, hogy erre van ennek értelme. Látszik, hogy a sarkok is meg vannak erősítve, tehát a fele ennyi anyag is elég lett volna ebből a kis ajtóba. Na és akkor befejezték ugye a munkát, és akkor itt jött az érdekes mutatvány, hát hogy ők nem tudnak innét kimenni. Én nem nagyon szerettem volna, megmondom a Frankót, hogy ők itt éjszakázzanak, mert nem ismerem őket, meg valamit ki kellene találni, és akkor a fickó mondott jobbnál jobb ötleteket, hát hogy ismerek-e kukásokat, vagy ismerek-e valamilyen traktorost, aki őket ki tudja húzni. Hát mondom, persze, csak kukás, meg traktoros ismerőseim vannak, meg hát, ja mindegy. Na szóval, és akkor eszembe jutott a srác, hogy aki eljött ide terepet rendezni, mondom, tényleg le a kalappal, nagyon korrekt volt, szépen dolgozott, és akkor eszembe jutott, hogy ő szóba jöhet, hát éppen olajat cserélt a gépen, úgyhogy kellett egy kicsit várni, ugye látszik is, hogy szépen sötétedik be minden, na de mindegy, a srác tartott az ígéretét, el is jött, hát ez volt a lengyel komáknak a megmentője, meg a szerencséje, hát hogy volt, aki őket kihúzta. De olyan szinten be voltak ragadva, tehát én nem is tudom, hogy miért nem állt meg előbb, mert kifelé, mikor húzta a traktor, ezt a mozdulatot ezzel a kanállal, hát ezt körülbelül 15-szer kellett neki megismételni így letalpalva, mert konkrétan egy centit nem tudott menni a teherautó, tehát nem tudom, hogy ezek hogy a francba jöttek ide be, meg miért ment ennyire be, mert konkrétan így kellett méterről méterre, amennyire a kanál engedte kirángatni őket. Persze se vontatókötelük semmi nem volt, tehát abszolút nem voltak felkészülve, úgyhogy ezek tudatában nem tudom, hogy miért csinálnak ilyen partizán húzásokat. Hát akkor itt látszik, hogy konkrétan annyi tapadása nem volt a kamionnak, ennek a teherautónak, hogy konkrétan kimenjen a hídig. Tehát egyszerűen megakadt abba a kis pár centis bukkanóba, ami ott a hídnál van. Még konkrétan le kellett állítani a forgalmat, hogy az út kellős közepéről rángatta a traktor ki őket, tehát önerőből nem tudott kimenni az aszfaltig, mert az aszfaltnak a peremén is megakadt a teherautó, szóval hihetetlen, és így bejöttek. Ja, arról nem beszélve, hogy te képen látszik ugye, hogy maga a fülke fölött ott van a 22 kV volt, alatta ott van a 0,4 kV-os villanyhálózat, alatta van gyenge áramú hálózat, meg most ez így pont nem látszik a képen, de ahol a rakomány van, az fölött is van egy telefonhálózat. Hát nagyon sikeresen beleakadt az egyik, mi a fene, az egyik garázsnak a teteje, és kb. Ott üvöltözve kellett őket megállítani, mert konkrétan letépték volna, és akkor úgy mászott föl az egyik lengyel fickó a rakomány tetejére, és akasztotta ki a telefonvezetőt, különben még azt is letépték volna. Engem most már csak az érdekelne, hogy konkrétan ezek hogy az Istenbe mentek ide be, mert hogyha kifelé beleakadt a telefonvezetékbe, akkor lehet, hogy befelé is beleakadt, már pedig akkor azért úgy jó megrángatta ott a hálózatot, úgyhogy konkrétan képesek voltak, hát most erre mit mondjak? Ez most szerintem ez mindenkit felbaszna, hogy bejönnek kérdezés nélkül, úgymond az udvarba leszedik a kaput, meg még jó, hogy össze nem burították ott a komplet hálózatot, amiben beleakadtak a teherautóval. Szóval szerintem oké, szépen, egész szépen összerakták, rohadtul nem 100%-osan rakták össze, de azért ez így nem korrekt, és mondom, 2 percet kellett volna nekik várni, és hogy van helyismeretem, tudtam volna neki segíteni, sőt, mondtam is volna, hogy ne menjünk be. De hát, na mindegy, így sült el. Na hát, ahogy mondtam, itt látszik is, hogy totál besötétedett, mire kivonszoltuk onnét a teherautót, hát na, az egész forgalom le volt állítva, amíg ott 4 óráig ott rángattuk őket, közben nyilván mindent a teherautójuk szétcseszett. Egyébként ami még az egész sztoriban szép, hogy amikor kirángatták őket, vagy kirángatta ez a traktoros srác őket, akkor így konkrétan majdhogy nem úgy el akart onnét menni a helyszínről, és akkor én mondtam neki, hogy egy kicsit várjon. Tehát azért most ide hívtam valakit, itt 1 órát itt a traktorjával, itt járatott meg húzogatta őket kanállal, hát nekem sem ingyen dolgozott, tehát itt nem rokonról, vagy nem tudom miről van szó, hogy akkor a saját gépemmel én őt kirángatom, hanem mégiscsak egy vállalkozót hívtam ide, aki nekem dolgozott. Mondtam neki, hogy szépen várjon nyugodtan, és
megkérdezzük, hogy mennyit kér a srác ezért a mutatványért, mert hogyha most nem ő húzza ki traktorra, hanem mindig kell hívni mondjuk egy teherautó mentőt, vagy egy ilyen kamionmentőt, egyrészt lehet, hogy be sem ment volna az Ócska hídra, meg ilyen felázott talajra, mert lehet, hogy az is elásta volna magát. Másrészt az valószínű, hogy egy kicsit többet kért volna, úgyhogy nem is tudom, nem akart nagyon pénzt kérni a traktoros, de akkor megegyeztek valami, nem tudom, ilyen 10 000 forintba, vagy nem tudom. Szóval szerintem baromira korrekt volt újfent a traktoros srác, mert ezeknek a munkagépeknek az óradíja több mint 10 000 forint. Tehát akik nekem ide jártak évekig itt az udvarba dolgozgatni, és így utólag kiderült, hogy azért lehet ennél szebben is dolgozni munkagépekkel. Hát nem 10 000 forintos óradíjat dolgoztak itt, mondom se kell, és az nem most volt, hanem pár éve. Úgyhogy én szerintem örülhetnek neki, de mondom, úgy leléptek volna, mint a húzat, hogyha nem szólok neki. Úgyhogy azért nem tudom. Azért, hogyha konstától rendel valaki, mondom, egész jók ezek a garázsok, de rohadtul figyeljen ezekre oda, és ez, hogy össze-vissza késnek, meg vannak csúszva, én sajnálom őket, mert ahogy néztem, aznapra valami 6-7-8 be volt nekik írva, tehát lehetetlenség. Nálam is ott voltak órákat. Ott voltak valami, nem tudom, 4 órát is, mire összerakták. Tehát tiszta sor, hogy nem tud egy-két ember összerakni 8 darab garást. De 4-et se. Jó, hogyha 2-3-at össze tud. Hát főleg, ha ilyen nagyobb. Szóval, jó, mondom, kicsit sajnáltam is őket, de azért ne csapjon át ez pofátlanságba, hogy az mégiscsak egy rohadt nagy rumlit hagytak maguk mögött, amit mindjárt mutatom a képeket. Na és akkor ez volt a rumli, amit hagytak maguk mögött, nyilván az összes fóliát, meg mindent, amit leszettek a lemezekről, meg ilyen hungarocell, szivacs darabokat, azokat mindent szanaszéjét szétszórtak az udvarba. De jó van, üsse kavics még, ahogy látszik, azért olyan patika rend, meg nem tudom mi nincs, de hát az egész udvarom, ami egyébként gyönyörűen el volt rendezve, és traktorral mindennel kaszálható volt, hát ez most így néz ki. Látszik, hogy csináltak egy 20 centis csapát, meg ott följebb látszik, hogy nem csak hogy csapa van, hanem beletörtek egy rakás palát, meg téglát, meg minden szírszart, amit odahordtak, beleaprította a gép, úgyhogy most majd ezt megérik onnét kiszedni, aztán megint jöhet egy kis tereprendezés, de mindjárt még megyek tovább a fényképekkel. Na hát itt látszik megint egy másik szögből az udvar elejéből, az egész udvar végig volt szántva. Még így is, hogy a traktor húzigálta, ráncigálta őket, az egész udvar. Hát ez meg a kapu, konkrétan leugorva a fönti zsanér a helyéről, így lett összecseszve minden. Itt is az udvar elején is alig lehet becsukni a kaput, teleszórták ide is mindenféle palával, úgyhogy most majd ezt is lehet szépen rendbe rakni. Aztán majd nyár közepére talán normálisan a fű meg minden helyre jön, de hát most ez a legkevesebb, mondom, legalább elkészült ez a rohadt garázs. Na úgyhogy akkor ez a videó ennyi. A duma jó sok volt, most azért majd ebben az évben megpróbálok egy kicsit aktivizálódni a Youtube-on, úgyhogy ez még várhatóak tartalmak, meg hát a ház, hát az egy jó kis projekt lesz, úgyhogy arról is majd biztos lesznek videók. Úgyhogy örülök, hogy itt voltatok, majd még jövök. Sziasztok!